Sziasztok! Nézzük meg a következő feladatot. Az ábrán 9 darab kocka van, számoljuk is meg. 1, 2, 3, 4, ez alatt biztos, hogy van még egy, jön az 5. 6, 7, 8 és 9, tehát 8-at látunk valamilyen szinten. A 9. kocka meg ezen kocka alatt van. Azt tudjuk még, hogy egy kockának az éle az 2 deciméteres. Jó, ugye egy él az innentől tart idáig, tehát ez itt 2 deciméter. A feladat pedig az lesz, hogy számítsuk ki az ábrán látható testnek a felszínét. Na most a felszín kiszámításához mindenképp a nézetekből fogjuk megnézni. Elől nézetből, ő ugye az első nézetünk, mit láttunk? Láttunk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 darab pici négyzetet. Tehát akkor írhatjuk is. Elölnézet, és akkor egy négyzetnek a területe az ugyebár 2×2, magyarul 4 négyzetdeciméter, és ebből még egyszer van 1, 2, 3, 4, 5, 6 és 7 darab, tehát 4×7 egyenlő 28 négyzetdeciméter. A következő, hogyha nézetünk, az elölnézet után a hátulnézet, írhatjuk is. Na most, amekkora előről az ábrán látható testnek a felszíne, pontosan ugyanakkora lesz hátulról is, tehát 4×7, 28 négyzetdeciméter. A következő nézetünk az a jobb oldal nézet. Nézzük meg, hogy akkor mit látunk. Jobb oldalról látunk 1, 2, 3, 4, 5 és 6 darab pici négyzetet, tehát akkor írhatjuk is. Jobb oldal nézet 4×6, ami 24 négyzetdeciméter. Ha jobb oldalról 6 darab négyzetet láttunk, akkor bal oldalról is 6 darab négyzetet fogunk látni. Bal oldal nézet 4×6, 24 négyzetdeciméter. És a következő nézetünk az a felülnézet. Felülről látunk egy négyzetet, 2, 3 és 4-et. Felülnézet 4×4 egyenlő 16 négyzetdeciméter. És az alulnézet pedig szintén 4×4 egyenlő 16 négyzetdeciméter. És már csak ezeket a számokat kell összeadni. Az én megítélésem szerint ezt a 6 darab számot legkönnyebben úgy lehet összeadni, hogy összeadjuk a legnagyobb helyi értéken szereplő számokat. Tehát konkrétan 20, meg 20 az 40, 60, 80, 90, 100. Leírom, mert el fogom felejteni. Aztán 8 meg 8 az 16, meg 4 az 20, meg így 10 az 30, meg 6 az 36, a felszínnek a jele, a nagyja, és akkor már csak le kell írni, hogy 136 négyzetdeciméter az ábrán látható testnek a felszíne. Sziasztok!